énekessel, nem nevezzük meg, hogy klasszikus vagy könnyű műfajban énekel, aki kiválaszt magának egy számot, vagy egy dalt, vagy egy áriát, amiről hallott, amiről olvasott, és ő szeretne utána nézni, és megpróbálni, meg elsajátítani. Ha visszagondolok a saját pályakezdésemre, az énektanulmányaim azok olyan 89-90-ben kezdődtek el, tehát azért eltelt 30 év, és nem volt akkor még olyan könnyen elérhető hangzóanyag. Természetesen voltak bakelitek, és természetesen akkor már megjelentek a CD-k, de nekem nem volt ilyen sutyiba cserélgetett magnó kazetták voltak, és Walkmannel az ember meghallgathatott akár dalokat, de hát ez Magyarországon szinte csak a könyvtárakban volt elérhető. Így hát az ember beiratkozott az úgynevezett Fehérhajó úti könyvtárba, ami aztán elköltözött az Irányi utca sarkára. És ott az ember órákig turkált a kották között, és órákig próbálta megtalálni a hangfelvételeket, nem lehetett elvinni, tehát tulajdonképpen egy zárt idő, neki meg kellett dolgozni azért, hogy ha ő meg akarta találni a kottát, meg akarta hallgatni azt a darabot, egyáltalán egy ilyen csőbe került, egy fókuszáló csőbe került, hogy azt elérje. Manapság van ez a csodálatos dolog, az IMS LP, benyomom a számítógépen, és az esetek 90%-ában letöltöm a kottát. Ez tulajdonképpen nagyon jó, de ott van az a faktor, hogy ezt bármikor megtehetem. És nincs ez a ráfordulás, ráfokuszálás. Majd visszatérek, hogy ez a plusz energiamennyiség, ez vajon hasznosul-e. A másik az, hogy megkeresem a YouTube-on. És akkor ott rögtön felmerül az, hogy meghallgathatom jól, és meghallgathatom rosszul, de csak én, az ifjú tanulni vágyó ízlése dönti el, hogy ez jó vagy rossz. Túlságosan széles az a skála, amiből az a fiatal ember nem tudja kiválasztani azt a jót, ami őt előre viszi, és nagyon könnyen eltéved, és nagyon könnyen olyan is megtetszhet neki, ami lehet, hogy tetszik neki, de technikailag nagyon vitatható, ízlésileg nagyon vitatható, egyáltalán nem biztos, hogy ez az eredeti. Lehet, hogy már feldolgozás, lehet, hogy egy transzponált változat, de ezt mind egyedül neki a saját felelősségének kell eldöntenie, hogy hozzányúl-e, hogy ahhoz fordul-e, mert abban a pillanatban, hogy egy darabot, 2-3-nál többet meghallgatunk, azok a kódok, azok az előadási kódok, azok rögzülnek a fejünkben, és öntudatlanul is ahhoz szeretnénk hasonlítani. Egy beérkezett művész, vagy egy beérkezett popstar vokalitása nyilvánvalóan különbözik attól a fiatalétól, aki éppen arra az útra szeretne rátérni. Biztos, hogy olyan izomzatot fog használni, ami neki még nincs erre kiképezve, és olyan izom dolgokat ültethet be reflexé válva, amit aztán évekig, évtizedekig próbálhat kiűzni magából, hogy egyáltalán a saját hangja kiderüljön. Nekem is volt egy ilyen, nem mómusom, ez nem jó szó, de volt egy ilyen ideálom, amikor elkezdtem énekelni, tanulni, azokban az években a régi zenejátszás csúcsra járt Magyarországon.
hallgattunk Emma Kirbyt orba szájba, éjjel-nappal. Az első CD, amit kaptam, Emma Kirbynek a Csodálatos Exultáta Jubilate című CD-je volt. És természetesen én is olyan hangot szerettem volna előállítani, és az a furcsaság, hogy ez egy időben zajlott azzal az igényemmel, hogy én olyan hangot adjak ki, mint Jessie Norman. Tehát tulajdonképpen el lehet képzelni ezt a két teljesen vadító szélsőséget. Az én vokális adottságok valóban középen voltak. Jessie Norman egy falcon szoprán, vagy majdnem mezzo, vagy afroamerikai énekes, aki virágkorában is 4-szer akkora volt, és 4-szer olyan nagy csonthozattal rendelkezett, mint én most. Emma Kirby pedig egy angol szász énekesi hagyományon nevelkedett, egészen pici és fürke gégével megáldott énekesnő, akiknek az angol szászoknak a nemzeti énekesi hagyományuk abban gyökerezik, hogy a templomi énekes kultúrában igyekezett mindenki megőrizni azt a hangot, amit a fiúkórusok előállítottak. Tulajdonképpen ez lett a vágyállam, az idol, és a női énekeseknek is az lett a cél, hogy a pubertálás előtti fiúknak a gége állását utánozzák le. Ez egyszerűen egy nemzeti ízlés volt. A legsikeresebb angol énekesnők, szopránokra gondolunk kifejezetten, nem a csodálatos altgenerációra, Kathleen Ferrier-re, vagy akár Janet Bakerre, hanem a női elvárás az ez lett. És tulajdonképpen ebből következik az a problémakör, hogyha valaki egy angol szász musicalt szeretne interpretálni ma fiúként, akkor neki ott kéne felnőni abban a hagyományban, abban a gége állásban, mert egyszerűen Közép-Európában nem tudjuk azt az 500 éves, vagy hát inkább 1000 éves hagyományt létrehozni, hiába próbálja maga valaki mesterségesen előállítani, ott egyszerűen ez genetikailag készen áll. Ezért borzasztó nehéz egy közép-európainak mondjuk a WestEndre vagy a Broadway-re betörni, mert nem rendelkezik azokkal a vokális készségekkel, nem is rendelkezhet, hiszen itt más. És erre lett válasz aztán a közép-európai musical, a Lévai Kunce párosnak a sajátságos stílusa, mert ez az itteni vokális hagyományokra épül, és a kettő két teljesen külön világ. Tehát visszatérnék ugye Emma Kirbyre, és az iránta való oldhatatlan szerelmemre. Egyszerűen a fizikai érés, ez az elkésett mutálás, ami nálam nagyon későn zajlott rá a gyerekkorosos módból, ezt se tudta követni azt a pici gégével, teljesen primér érzállattal történő éneklést, amit Emma Kirby produkált. Hatalmas mit. Eltelt ez a 30 év, és Emma Kirby végig énekelte ezt az elmúlt 30 évet, ő egy jelenség volt, egy ikon. És egy pár évvel ezelőtt Magyarországra jött. És mindenképpen szerettem volna meghallgatni, mert akkora benyomást tett rám fiatal koromban. És akkor már professzionális énekes voltam, sőt már elkezdtem tanítani, és hallottam, hogy mi volt ennek az ára. Mi volt Emma Kirby vokalitásának az ára, hogy számomra kiderült, hogy ez nem teljesen vágott egybe az ő természetes adottságaival. Egyszerűen a hang nem bírta tovább ezt a picit feszített, kicsinyített gégével való hangadást, és a pálya utolsó szakaszában elszabadult. Az izmok nem tudták ezt tartani, az izomzat egy idő után, ha nem a természetnek megfelelően használjuk, akkor fellázad. És azt hallottam, hogy itt van egy csodálatos művész, aki próbálja előállítani ugyanazt a hangot, amit 30 évvel ezelőtt, de ez természetesen nem sikerülhetett neki. És ő nem azt az utat választotta, hogy ő megkeresi a 30 évvel későbbi Emma Kirby vokalitását, hanem azt a választotta, hogy minden eszközzel próbált visszatérni ahhoz, ami 30 évvel ezelőtt működött neki. Én számomra ez annak volt a bizonyítéka, hogy valaki, önmaga vagy a menedzserek csak abba tudták elképzelni. Nem engedték ezt a szabad fizikai változást, nem engedték őt vokálisan felnőni. Mindenki eldöntheti magában, hogy megérte ez, vagy nem. Emma Kirby nevét mindenki ismeri. Most is referencia felvételnek számítanak azok a fiatalkori felvételei. Lehet, hogy ő jól járt gazdaságilag, hírnévileg jól járt. Én, mint énekes, azt mondanám, hogy meg kellett volna keresni azokat a
lépcsőfokokat, ahogy ő eljut a természetes adottságainak a maximális kiaknázásáig. Ez egy olyan művészi dilemma, amikor az egyénnek a preferenciája ütközik egy gazdasági preferenciával. Amikor valaki pályára szeretne állni, akkor most már a képzésben is azt tanácsolják neki, hogy valami hiány felé menjen. A énekelni tanuló fiatal lányoknak a 85%-a lírai szoprán, az énekelni tanuló fiúknak a 80%-a bariton. És nagyon sokszor, hogyha meghallják a lehetőséget, hogy hú, ebből a baritonból valami drámai tenort lehetne, hú, ebből a lírai szopránból rakjuk fel koloratúrba, mert abból kicsit kevesebb van, vagy nyomjuk le mezzóba esetleg altba, mert abból még kevesebb van, akkor vajon a pedagógus az életre neveli azt a fiatalt, vagy nem? Ez egy borzasztó erős dilemma, és én magam is találkoztam ezzel. És az elején, pályám elején, mikor az ember egyáltalán be akar lépni erre a piacra, akkor természetesen azt mondtam, hogy igen, specializálódjunk, mert egyszerűen csak úgy lehet erre a nagyon telített piacra lépni, hogyha valakinek nagyon konkrét elképzelése van, hogy hol akar betörni, hol van az a rés, ahol a magyarországi énekes kontingensben hiány van. De ez csak egy ideig, óráig lehet, és a közönség az egy olyan lakmuszpapír, ami mindig megmutatja, hogy valami nem stimmel, valami erőltetett, valami természetellenes. Tehát tulajdonképpen valaki ráléphet erre az ösvényre, de egy pár éven belül egyszerűen abban a helyzetben találja magát, hogy képtelen tovább lépni, mert ellene megy a vokális adottságainak, és a közönség sem fogja igazán őt elfogadni. Tudjuk, hogy mi az, amit már tudunk, de jó esetben azt is, hogy még milyen sok minden, amit nem tudunk, és hogy ez sokszor olyan szerintem olyan gátlás lennünk, hogy akkor menjünk-e már és mutogassuk-e már magunkat, és mutogassuk-e azt, hogy még mennyi mindent nem tudunk. Hogy én egy teljesen félkész énekesként belementem egy ilyen versenyhelyzetbe, és tulajdonképpen ez elindított egy úton. Sosincs kész. Nem tudom először, de hogy én most kezdtem hogy énektanárhoz járni, és egy kicsit módosítani a mostani énektechnikámon, mert 2 év múlva olyan szerepeket kapok majd, amihez nekem át kell alakulnom egy másik, nem teljesen arra a hangfajra, mint amit eddig énekeltem. Tehát sosem vagyunk készen. Amikor én nekem azt mondják, hogy holnap meghallgatás van erre és erre a szerepre, akkor ugyanazt érzem, mint amikor nekem most ki kell állnom. Tehát ezt el kell rakni.